Pulyka. Ez az. Önnek egy új üzenete érkezett. Elzátom. A főninek elgurult a gyógyszer. Chat. Na most már ne hagyd abba. Tető klíma. Szélvédőt nem töröm be. Miért nem? Már nem. Na, most majd tudod. Nem fog a motort túlmelegedni. Tegyek még? Igen. De ugye szeledekni magasságába, hogy az is menjen. Valahol itt lehet a levegő. Körülbelül. Jaj. Megvan? Ez az. Hülye fasz. Állj már, bele a kurvája. Pulykát. Szép kocsi. De milyen? Még Volkswagen koncern, nem? Hát nem. Pulyka! Tiédé!